Közeledik a február, ami azt jelenti, hogy ismét nyakunkon van a becsületnapi megemlékezés, amikor is egész Közép-Európa fasisztái összegyűlnek Budapesten larpolni és körrecskázni, ahogy egy jó öngyilkos szektához illik, de persze az ilyen események nem csak zászlólóbálásból állnak, hanem seregszemléből, toborzásból és hálózatépítésből is. A nemzetközi szélsőjobbnak egy egész sor ilyen dzsemboria van, például Lvivben, Szofiában, Rigában, illetve Ausztria és Németország évről évre változó városaiban. Néha például az ukrajnai Asgarzraj és a magyar sziget esetében zenei fesztiválok álcáját töltik, ilyenekről már korábban is beszéltem. Gyakori téma a náci Németország és kollaboránsainak kulcsfiguráiról vagy fontos eseményekről való megemlékezés, hősökként ünnepelve őket. Az ilyen figurák közé tartozik például Rudolf Hess, Hristo Lukov, Stepan Bandera és Szálasi Ferenc, csoportokhoz pedig a horvát úsztasa, ami a nyilasokhoz hasonló helyi náci szervezet volt, vagy akár maga az SS, aminek a máig élő veteránjai időnként összegyűlnek Rigában. A budapesti becsületnapja a legnagyobb és legjelentősebb ilyen találkozók közé tartozik. A fasizmus ilyen kitartó fennmaradása részben abból ered, hogy a világháború végén a legtöbb fasisztát egyszerűen futni hagyták. Lukovot még 43-ban agyonlőtték a bolgár partizánok, Mussolinit az olasz partizánok kapták el, Szálasit 46-ban felakasztotta a második magyar köztársaság, Hitler pedig egy gyáva patkány módjára öngyilkos lett a bunkerében. Mások viszont menedéket leltek a világ különböző részein. Horthy Miklós szabademberként halt meg 57-ben Lisszabonban, Banderát 59-ben mérgezte meg a Szovjetunió, Ante Pavelicsot a Vatikán menekítette Argentínába, Rudolf Hess pedig 93 éves koráig élt a Spandau börtönben. A lényeg, hogy az SS, a Wehrmacht és a kollaboráns csoportok milliókban mérhető tagságát gyakorlatilag semmi retorzió nem érte. Ritka esetekben ezt a hibát utólag próbálták korrigálni, például Bandera esetében, de általánosságban kijelenthető, hogy Európában több millió harcedzett fasiszta háborús bűnös úgy folytathatta az életét, mint ami sem történt volna. Ebben persze a hidegháború is fontos szerepet játszott, hiszen a fasiszták általában habzószájú antikommunisták is, úgyhogy a nyugat előszeretettel toborozta őket mindenféle titkosszolgálati meg hasonló feladatokra. A hidegháború mindkét oldala hazaterelt annyi náci tudóst és mérnököt, amennyit csak tudott, hogy a szakértelmüket az űrversenyben hasznosíthassák. Ettől persze ezek a tudósok nem lettek kevésbé fasiszták, nyíltan vagy titokban új csoportokat alkottak és életben tartották a hagyományaikat, ami sok esetben nagyjából annyiból állt, hogy fogtak valami pokoli atrocitást vagy orbitális marhasságot, amit a világháborúban ők vagy az elődeik műveltek, és elkezdték hősi tettként ünnepelni őket. A modern szélsőjobbot összetartó kulturális ragasztó a történelmi revizionizmus lett, aminek az áldozat komplexus a fő motívuma, mondván lehet, hogy Budapest ostroma alatt több tízezer civil lemészároltak a nácik és a nyilasok, de később a Vörös Hadsereg meg a nácik belét tapostak ki, szóval végső soron őket is inkább sajnálni kéne. Csak remélni tudom, hogy a józan emberek ezen átlátnak. A budapesti becsület napja egy minden év február 11-én megrendezésre kerülő neonáci találkozó. Az alkalom a Budapest ostromának végén tett kitörési kísérlet évfordulója. Ekkor a Budapest körül már 50 napja be volt zárva az ostromgyűrű, ami alatt a város túlszul tartó csapatokat többször megadásra szólította fel a Vörös Hadsereg. Hitler viszont erődnek jelölte ki Budapestet, és kikötötte, hogy az utolsó emberig harcolni kell a város megtartásáért, közben végig élő pajsként használva a városban rekedt 800 000 civilt, így a várostartó Wehrmacht, Waffen-SS és az eddigre már rég nyilas vezetésű királyi honvédség nem volt hajlandó megadni magát. Az ostrom során a nácik által ellenőrzött terület fokozatosan összezsugorodott, míg végül már csak a budai vár maradt a kezükön. Megadni nem akarták magukat, úgyhogy február 11-én éjszaka megpróbáltak kitörni a várból, és eljutni a szovjet gyűrű túloldalán lévő német csapatokhoz. Természetesen a több tízezer emberből csak néhány száz ért célba, mindenki más pedig meghalt. Senki nem gondolhatta, hogy sikeres lehet ez a kitörési kísérlet, de ez nem is állította meg őket, mert valódi stratégiai szándék nem volt mögötte. Sokkal inkább egy szimbolikus gesztus volt, egy dacos csak azért se, mert inkább meghaltak, mint hogy megadják magukat a kommunistáknak. A kitörési kísérlet nem volt többé rituális öngyilkosságnál, csak ezek ahelyett, hogy ciános kóleidet ittak volna, inkább homlok egyenes belerohantak a szovjet csapatok géppuskatüzébe. A világháború után a hithű nyilasok szétszoródtak. Egy részük nyugaton talált menedéket, mások pedig itthon maradtak és elcsendesedtek, nehogy magukra vonják az állam figyelmét. A rendszerváltás után végül az elvándorolt csoportok tagjai hazaköltözhettek, az itthon maradtak pedig előbújhattak a lyukaikból, és a 90-es évek második felére rendezték a soraikat annyira, hogy 1997-ben megtartsák az első megemlékezést a február 11-i kitörés hősi halottairól. Az idézőjelek rá se férnek a képernyőre. Emögött feszül háttérként a kulturális emlékezetben az a kép, amiben a világháború idején harcoló királyi honvédség és Horthy Miklós élesen elkülönül a náci Németországtól és a nyilasoktól. Az talán egy másik videó témája, hogy ez miért hülyeség,
De a lényeg, hogy ebből fakadóan a február 11-én a németekkel együtt a halálukba rohanó magyar katonákat, sőt néha még a nyilasokat is, roppant ellentmondásos módon egyszerre tekintik a náci kényszer és a szovjet fegyverek áldozatainak. A náci Németország és a Szovjetunió közé egyenlőségé lett tenni most arra közel vitathatatlan része a mainstream vélekedésnek, és ebben a kelet-európai államok komoly szerepet vállaltak. Ezzel gyakorlatilag letagadják a saját történelmi agenciájukat, és feloldozzák magukat minden felelősség alól, mondván az egyik pillanatban a nácik, a másikban pedig a szovjetek kényszerítették őket mindenféle disznóságra. Megemlékezéseken mindig szó esik a magyarországi holokauszt és a parajmosz áldozatairól, de a magyar állam felelősségéről ritkán. Aki a neten megemlíti, hogy Magyarország is tengelyhatalom volt, és aktívan részt vett a náci népírtásokban, arra rázódul a népharag. Most is erre számítok. Hogy ezt a hozzáállást kicsit illusztráljam, mutatok néhány Wikipédia szócikket. Az angol Wikipédia nagyon fegyelmezetten van moderálva és szerkesztve, megbízható források és kellően semleges hangnem nélkül semmi nem marad rajta túl sokáig. A magyar Wikipédiával ez nagyon nem így van, és több szócikken baromira látszik, hogy valaki mosdatni próbálja velük a nyilasokat. Szálasi Ferencnél például azt írják, hogy a neve ma is ellentmondásos érzelmeket kelt. Én nem nagyon látok ellentmondásos érzelmeket Szálasi kapcsán, csak a közel univerzális elítélést, és velük szemben egy maroknyi buta neonyilast, akik időnként összegyűlnek meggyászolni a tömeggyilkosokat. A népbíróságokról pedig azt írta valami okos tojás, hogy azokat azzal a céllal hozták létre, hogy a győztesek ítéleteikkel felelősségre vonják a második világháború idején általuk háborús vagy népellenes bűnöknek minősített cselekmények valódi vagy vélt elkövetőit. Szép kacskaringós mondat, csak éppen azt mismásolja el, hogy a világháború győztesei a szövetségesek voltak, a vesztesek pedig jellemzően fasiszták, de legalábbis kollaboránsok. Azt mondani, hogy valamit csak a szövetségesek ítéltek háborús és népellenes bűnöknek, olyan, mintha azt mondanánk, hogy vannak, akik szerint a nyilasok tettei igazából nem bűnök. Minden bizonnyal tényleg vannak ilyen emberek, de az ő véleményük nem számít, mert nácik. A végén pedig valós vagy vélt elkövetőkről ír, kicsit lejjebb pedig arról, hogy ezek közé tartozik többek között Sztójai Döme, Szálasi Ferenc, Ferenci László és Rajk László. Hozzátéve, hogy a vád szerint szerepük volt a magyar zsidók halálba küldésében. És megint itt ez a vád szerint. Mi a faszért van ez ideírva? Talán kételkedik benne bárki, hogy Sztójai, Szálasi és Ferenci felelősek lettek volna mindazért, amit bizonyítottan elkövettek? Felmerülhet, hogy a vád szerint rész Rajk miatt van ott, hiszen róla köztudott, hogy a Rákosi konszolidáció kirakat perében koholt vádakkal ítélték el. De azzal, hogy Rajkot egy kalap alá veszik a náci kollaboránsokkal, azt a benyomást keltik, mint a fasiszták ítélete is ugyanolyan ingatag lábakon állna, mint Rajké. Ha nem pont ez az összemosás lenne a cél, akkor a mondat inkább valahogy így hangzana. A népbírósági ítélettel kivégzettek között volt a magyar zsidók halálba küldésében főszerepet játszó Sztójai, Szálasi, stb. És a vád szerint a kommunista Rajk László is. Ráadásul ezek a perek nagyon különböző történelmi kontextusban történtek. A kollaboránsokat egyből a háború után, 1946 első negyedévében elítélték és kivégezték, Rajkot viszont csak 3 évvel később, 49 végén, amikor a párton belüli népszerűsége elkezdte aggasztani Rákosit. Persze mindez nem jelenti, hogy Rajk László jó ember lett volna, de azért távolról sem volt olyan rossz, mint a csendőrtiszt, aki személyesen felügyelte a vidéki zsidók deportálását. Ez a fajta homályosítás és a kétség magjainak elvetése kizárólag azt a célt szolgálja, hogy megkönnyítse a történelmi revizionizmus elfogadtatását az emberekkel, és gyakori taktika a holokauszt tagadók körében. Az elnevezés ellenére nem sok holokauszt tagadó mondja azt, hogy a népírtás egyáltalán nem történt meg, hanem megkérdőjelezi a vele kapcsolatos, köztudott, széleskörűen elfogadott és történelmileg bizonyított tényeket. Például egy holokauszt tagadó azt mondaná, hogy a nácik csak deportálták a zsidókat, de nem ölték meg őket. Vagy hogy a 6 millió áldozat, amit a történészek a holokausztnak tulajdonítanak, egy túlzó becslés és az igazi szám ennél alacsonyabb. Aztán megfordulnak és azt mondják, hogy a 6 millió igazából nem is volt elég. Aki pedig igazán mélyen van a lyukban, az még azt is képes mondani, hogy a holokauszt egy nagyszabású történelem hamisítás eredménye, amit a szövetségesek, a Szovjetunió és a zsidók csináltak valamiért. Ez persze tökéletesen beleillik a többi alaptalan antiszemita összeesküvés elméletbe, amik a holokauszhoz vezettek. Kelet-Európában a holokauszt tagadás helyi műfaja, mikor a népírtás tényét nem vitatják, csak éppen azt, hogy abban bármi része volt a saját országoknak. Az egész az ilyen akadékoskodó kérdésekkel kezdődik. Ferenci László a vád szerint bűnös, a megszálló német hadsereggel való kollaborációban és a magyarországi zsidók deportálásának felügyeletében, és ezeket a tetteket a győztesek minősítették bűnnek. Lófaszt, ezek mindettől függetlenül is bűnök lennének. A náci kollaboránsok mosdatása bevett taktika a szélsőjobb eszköztárában. Azt mondják, hogy jaj, a szegény nyilasok és hortista politikusok a német megszállás alatt mi minden csúnya dologra rákényszerültek, és hogy ők emiatt mekkora áldozatok.
Nem azok, a legkevésbé sem. A nácikkal együttműködő magyarok nem voltak áldozatok, és ezt állítani felér azok emlékének meggyalázásával, akik a kollaboránsok keze alatt haltak meg. Ha azokról akarunk beszélni, akik valóban áldozatok voltak, akkor beszéljünk inkább a több százezer meggyilkolt zsidóról, romáról, szocialistáról, vagy akár csak mezei antifasisztáról, akik adott esetben még fegyvert is fogtak a fasiszta elnyomás ellen. Balcsi Zsilinszkiről és Ságvári Endréről, a Kisvarsó partizánjairól, a fegyveres antifasiszta ellenállás névtelen hőseinek százairól, vagy akár a Magyar Királyi Honvédségből diszidáló katonák ezreiről, akik közül a kitörés idejére többen harcoltak a szovjetek mellett és a nácik ellen, mint ahányan a várat védték. De nem meglepő módon azt kell észrevennünk, hogy ezekről az emberekről nem nagyon akar megemlékezni a nemzetközi szélsőjobb. Ez azért van, mert bármit is hazudnak, valójában nem az idézőjeles áldozatokat akarják idézőjelesen meggyászolni, hanem meg akarnak emlékezni a lemingek módjára vesztükbe rohanó idióta német nácikról és magyar nyilasokról. Meg kell mondanom, szerintem nagyon furcsa választás pont ezt a kolosszális, szégyenteljes kudarcot választani, mint a megemlékezésre érdemes eseményt, amire fel akarják húzni a modern mozgalmuknak a kvázi mitikus gyökereit. Mármint komolyan, ennél nagyobb lúzereket keresve is elég találhatnánk a világháború során. Mégis a kortárs fasiszták hősöknek tekintik őket, akiknek a bátorságokért dicsőség, tisztelet és hála jár. Nem igazán akarok most filozófiai mélyelemzésekbe belemenni azt illetően, hogy mit is jelent hősnek lenni, vagy hogy mivel érdemelhető ki a dicsőség. Abban viszont szerintem megállapodhatunk, hogy ezek mindegyikéhez szükséges az, hogy az ember legalább csináljon valamit, bármit, legyen a tettének valamilyen kézzelfogható, maradandó és jelentős hatása. Hogy ez a hatás pozitív vagy negatív, az nézőpont kérdése, hiszen nyilván más tekintek én pozitívnak, mint amit egy náci pozitívnak tekintene. De a kitörésnek semmi ilyesmi nem tulajdonítható, sőt igazából ahhoz sem, hogy ennyi ideig elhúzták a város tartását. Alig ha lassították levele a vörös hadsereg szakadatlan nyomulását Berlin felé, ahova a többi szövetséges hatalom nyugat felől amúgy is közeledett. A harmadik birodalom a végnapjait járta. Ha a kitörés összes résztvevője eljutott volna a német csapatokig, akkor se tudtak volna ezen változtatni. Minden erőfeszítés hiába való volt a részükről, és a megadás helyett az értelmetlen halálba rohanással semmilyen előnyt nem szereztek a németeknek, a szovjeteknek pedig nem okoztak vele semmilyen hátrányt. Sokat papolnak a neonácik a megemlékezéseken arról, hogy a kitörésben résztvevők a hadékötelességüket teljesítették az öngyilkos akcióval, és ezért jár nekik a tisztelet. Az én szememben sokkal tisztelendőbb a morális kötelességnek engedelmeskedve a nácik ellen harcolni, mint vakon követni a parancsaikat. A parancsoknak való feltétel nélküli engedelmesség senkit nem tesz hőssé, de szerintem még emberré sem. Lefokozza az embert a hatalom öklévé, megfosztva attól az ágenciától, ami az embert emberré teszi. De ha már annyira a hadi kötelességtudatot és a hűséget tartjuk szem előtt, akkor már csak azért sem nagyon van mit ünnepelni a királyi honvédségen, mert a vezetői ahelyett, hogy Horthynak szót fogadva felhagytak volna a harcokkal a kiugrási kísérlet keretében, inkább együttműködtek a Magyarországot épp megszállás alatt tartó Wehrmachttal, és eltávolították Horthyt a hatalomból, hogy szálasit rakják a helyére. Elég érdekes, hogy a mai neonácik hűségről és becsületről papolnak, de azokat a hivatalosan is hazaáruló honvédeket ünneplik, akik hátba szúrták Magyarország regnáló államfőjét és a saját legfőbb hadurukat. Nem vagyok oda Horthy Miklósért, de azért mégiscsak jobb lett volna kiugrani a háborúból, mint átadni az országot a nyilasoknak. Azokat a honvéd parancsnokokat, akik egyetlen lövés nélkül átengedték az országot a náciknak, senki nem tekintheti hősöknek, kivéve persze azokat, akik pont a náci Németország kiszolgálását tekintik hőstetnek. De még ez sem teljesült, hiszen Hitler egyértelmű parancsa az volt, hogy Budapestet az utolsó emberig tartani kell. Magyarán a náci és nyilas csapatok a Führer parancsát is megtagadták, amikor megkísérelték a kitörést. Néhány neonáci azt is felhozza, hogy Budapest civil lakosságát is meg kellett védeni az ostromló vörös pestistől. Ilyen civilből rengeteg volt, hiszen a város nem evakuálták az ostrom előtt, de a civilek megvédése sem volt igazán cél, hiszen a nácik az ostrom ideje alatt végig élő pajsként használták őket. A nyilas halálosztagok tízezreket öltek meg az ostromlott fővárosban, és a megadás helyett inkább hagyták, hogy a szovjetek szarrá lőjék az egész fővárost. A végén pedig a kitörő katonák magukra hagyták a várban maradt civileket, átengedve őket a vörös hadsereg karmaiba, akiktől addig elvileg védték őket. Ezt a történetet egyszerűen sehogy se lehet úgy csavarni, hogy abban akár egy szemernyi becsület is legyen. Na mindegy, most már tényleg ideje rátérni magára az eseményre. Túl sok mondani való igazából nincsen róla, azon kívül, hogy ilyenkor tényleg egész Kelet-Európából összefújja a szél a szart. A becsület napi megemlékezés szervező csoportok az idők során változtak, de a Légió Hungáriára, a betyárseregre és a 64 vármegyére mindig lehet számítani. Torockai tavaly nagy fanfárral jelentette be, hogy a mi hazánk állami ünnepnappá akarja nyilvánítani a becsület napját. Maga a megemlékezés általában a várban
Ésper vagy a Városmajorban szokott lenni, ahol évtől függően néhány tucat és 1-1,5 ezer közötti neonáci gyűlik össze Európa minden szegletéből. A zászlók között felbukkan a svéd ellenállási mozgalom, a cseh nacionalisták, az orosz, norvég, ukrán és bolgár zászló, a Blood and Honor és a Hammerskins, a Vichy Franciaország és az orosz felszabadító hadsereg, mindkettő náci kollaboráns csoport, és a német birodalmi zászló, amit az ottani neonácik a horogkeresztes zászló helyett használnak, mivel annak használatát Németországban nagyon szigorúan büntetik. A buli általában annyiból áll, hogy levonulnak a várból a Városmajorra, vagy ha a várban nem mehetnek, akkor egyből a Városmajorban kezdenek, ott elmondanak néhány tőlük elvárható beszédet, masíroznak egy kört, lóbálják a zászlóikat és megkoszorúzzák a kitörés halottainak állított emléktáblájukat, aztán tovább mennek larpolni az erdőbe. Mert a becsületnapi megemlékezést egyből követi a Kitörés 60 nevű teljesítménytúra, aminek keretében 60 km hosszan bejárják azt az útvonalat, amit a várból kitörő nácik megtettek a német állásokig. Ehhez sokan beöltöznek korabeli Wehrmacht, SS, nyilas és honvéd egyenruhákba, és próbálják reprodukálni a kitörést. A Kitörés 60 túrát nem szélsőjobbos eseményként hirdetik, a fasiszta körökön kívüli embereket is próbálják bevonni, egyre több sikerrel. A történelem rajongóknak egy korhű reprodukciót ígérnek, ami nem is áll messze a valóságtól, tekintve a horogkeresztes zászlóval masírozó egyenruhás nácikat. A sportban és a túrázásban érdekelteket pedig a 60 kilométeres erdős hegyes kirándulás vonzza. A becsületnapi megemlékezésre nem jellemző, hogy mit sem sejtő idegenek oda tévednek, de a túrára igen, sőt, van, aki még a gyerekét is hozza. A február 11-e környéki hétvégéken szerte az országban szoktak lenni különféle gyűlések és koncertek, pár napra egy nagy náci fesztiválá változtatva az egész országot. A titkos helyszíneken tartott neonáci koncerteken skinhead és nemzeti rockzenekarok lépnek föl. Az idei bulinak sem nyilvános még a pontos helyszíne, csak azt lehet tudni, hogy valahol Budapest 40 kilométeres körzetén belül lesz, és a Légió Hungária bérelt buszokkal fogja oda szállítani a résztvevőket. 5 zenekar fog fellépni, köztük a Kitörés, a Vérvád és a Brigát Totenkopf. És no, csak ki van itt a partnerek között, csak nem a Nordic Sun, a náci ruhákat és csecsebecséket áruló webshop, akikkel már egy előző videóban foglalkoztunk. A becsületnapi parádéval és a Kitörés túrával szemben az állam eddig vonakodott komolyan fellépni. Hol megtiltják, hol megengedik, hogy melyiket és mennyire, az minden évben változik. Tavaly például a gyülekezési törvényre hivatkozva a rendőrség és a kúria is betiltotta a felvonulást, aztán hogy nem mégis meg lett tartva. 2 évvel korábban pedig a rendőrség a zászlókat lóbáló fasiszták helyett az antifasiszta ellentüntetés szervezőjét bírságolta meg valami mondva csinált indokkal. Később a bíróság a szervezőnek adott igazat, de beszédes, hogy a rendőrség szívesebben pesztrálja az antifát, mint a nácikat. A rendőrök a maszkot viselő ellentüntetőket is letartóztatással fenyegették 2020. februárjában, amikor már mindenki joggal tartotta a Covid-tól. Nyilván az se véletlen, hogy a Légió Hungáriás szervezők kérésére a rendőrök egy külföldi dokumentaristát is kipateroltak a rendezvényről, annak ellenére, hogy a sajtónak joga van jelen lenni. A kormány közeli média is rendre a náci felvonulás védelmére kell az antifasiszták ellenében. Hosszan lehetne sorolni az ilyen eseteket, de legyen most elég egy példa. A Magyar Nemzet 2020-as kitörés túráról szóló cikkének címe a hős magyar honvédek útját járják évről évre. A cikk szerzője pedig ugyanaz a Pataki Tamás, aki szerint Petőfi a konzervatív forradalmár lenne. Milyen sok régi ismerőssel futunk ma össze. Hogy valami pozitívval zárjuk, fontos megemlíteni, hogy az elmúlt 10 évben egyre nagyobbak az antifasiszta ellentüntetések is. 2020-ban például többen voltak, mint a nácik, 22-ben pedig nagyjából ugyanannyian. Az antifasiszta demonstrációkon a baloldali, LMBTQ és roma szervezetek mellett nemzetközi elvtársak is szoktak lenni, például Görögországból, Franciaországból, Németországból és Ausztriából. Ha minden jól megy, akkor idén is teleharsogják majd trágárságokkal a megemlékezés 1 perc néma csendjét. Aki azt akarja, hogy a szolidaritás hangjai elnyomják a gyűlöletét, és jelezni akarja, hogy Budapest utcáin nincs helye a náciknak, az csatlakozzon az ellentüntetéshez a várban, a Bécsi kapunál.